amikor ott állok előtte, és csak az ujjammal célzok rá, és ő bizony a két ujjával céloz rám, mert a készítők kifelejtették a fegyvereket. Na, mi lesz itt? Itt a gyerekek, akik ujjukkal pisztolyt formálnak. Na. Úgy van. És ő? Na, ebből mi lesz? Úristen, eltaláltak! Mégis jött ki valami az ujjából. És olyan Matrix mozdulat. Ott az ajtó, azon kell tovább menni. Teljesen világos. Viszont nem tudok. Pedig pont ez egy olyan ajtó, ilyen szalónos ajtó, hogy egyszerűen át kéne mennem rajta. Nem lehet átugrani. Iszonyat, iszonyat. Egyszerűen kinek az ötlete volt ez, hogy egy ilyet beleraknak? Túl részek, hogy beszéljen. Hát nem csodálom, hogy ilyen játéknál én is leiszom mindjárt magam. Na, menjünk a székre, itt is csúszunk, nagyszerű, semmit nem változott a játék. Nem számos, hogy egy ilyen kis szaron így kell trükközni, hogy átjussál? Nem, teljesen világos, hogy kell átjutni oda. Na, rájöttetek? Persze. Az ablakpárkányra kell ráugrani. És így tovább ugrani oda. Hát nem, hát mindenki így közlekedik egy ajtón. Butterby, most megkapod. Oh. Azt mondja, hogy már nincs több nyilvesszőm, és nem enged tüzelni. Ez egy hazugság. Mi az, hogy nincs több nyilvesszőm? Ott van benne egy. Hát mi nem engedi, hogy legalább azt kilőjem? Könyörgöm. És ennél a pumpálós rovarölőnél nézzétek meg, hogy bírom ezt egy kézzel működtetni? Mondja már meg valaki. Na. Na, kezdjük el a versenyt, micsoda párbaj lesz itt, ready! Fej mellett, micsoda izgalmak! Baloldali teherautó meg sem mozdul, nézzétek a féklámpáit. Kész, ennyi a verseny. Egyszer nem fog elindulni az ellenfél. Komolyan. Hihetetlen. Egyszerűen szóhoz nem lehet jutni. Nézzétek meg, felmegyek a hídra, eltűnök. Valahol kész. Megint felbukkanok. Menjünk csak tovább. Na, ékes. Mi ez? Nem megy a fékem. Nem megy, neki fog csapódni, nem megy a fékem. Mi? Mi ez? Élek? Lesz, hogy érek, mert ez egy kurva szarjáték! Át lehet menni minden házon, falon, fán, tök mindegy! Mi a túró ez a kék négyzet ott a borítók közepén? Mondja már meg valaki. Hiába nyomom, semmilyen történik. Nézzétek meg, ez az interneten találtam ezt a képet, és ezen is rajta van. Nézzük más játékoknál, hogy áll, lehet, hogy valami új divat. Hát nem túl előnyös szerintem. Na. Nem hagyom annyiban. Most többet próbálok ugrálni. Na, ott vagyok már harmadiknál. Nem hiszem el. Megint ugrálni kell. Észrevettem, hogy ez lehet a megoldás, de így se akar sikerülni. Na, most. Nem. Nem akar sikerülni, hiába próbálkozom. De nem baj, van türelmem. Na, gyerünk. Most jó lesz. Ez az, nem. Ebből elég volt.
Engem. Na ide figyeljetek, ti óriások, mert nagyon mérges vagyok most már. Gyerünk, engedj már tovább ott a szélén, te hülye ősz! Na, most! Ez az! Megvan! Jaj, köszönöm. Nem hiszem el. Az elején egy kis szöveg fogad bennünket, és ilyen kis háttérsztorival, és már rögtön az első mondatban találtam valami furcsát, nevezetesen Devlin tiszteletesről van szó. Devlin tiszteletes egyetlen épp szemét könnyek lették el. Szemét. Hát legalább van humoruk a készítőknek, mert tudták nagyon jó, hova való ez a játék, már pedig ide. Bizonyám, ez nem volt poén. Nézzétek csak. Most toltuk én itt körbe egy több tonnás kamionnal emlékeztetőül. Na most 100 mérföld per óránál tartok. Mi ez? Ez most nem mondják komolyan. Most már 250 mérföld per órával megyek. Kész, ez olyan, mint a NASA centrifugája, csak 6-szor durvább. Szétesik mindjárt a monitorom. Na nem, emberek. Kész, valami terelje már el a figyelmemet ettől a szartól. Jaj, de jól esett ez. Na, menjünk vissza. Na, hol tartunk? 950, 1000-nél elengedem. El is hiszem, hogy 3 méteres pókok ellen küzd, és akkor van még idege cool dumákra. Hát jó, akciós dumák, csak 2 embernek állnak jó, az egyik Bruce Willis, a másik meg Arnold, ez egy íratlan szabály. És a játékban ilyenek vannak, most mutatok pár példát. Try running with only 7 legs. Rudy. Didn't expect this, did ya? Where's Spider-Man when you need him? Wanna dance? Hát, ha ez ilyen egyszerű, akkor én is kitalálok párat. Benne vagy egy pók Air Party-ban? Ja, hogy már meghaltál? Menj a pók olba! Olyan kislem vagy, mint Pocahontas. Én vagyok a hókuszpók. De hát mindegy, menjünk tovább. És most jön a csúcs. Vérzik a busz, húsvér, ember a busz. Jaj, emberek, ez a játék, ez egy legenda.